Sziasztok, Danuka vagyok, és ez itt egy újabb felvételes adás itt a Game Show Channel csatornánkon, méghozzá nem másra várunk benneteket, mint az ördögös játékunkkal. Szerződtem az ördöggel című sorozatunk harmadik epizódjához érkeztünk el. Mindjárt látni fogjátok a játékot magát, csak meg kell néznem, hogy mekkorát foglal egy ilyen adás, nem olyan vészes 300 megabájt. Na és akkor előző adásunkban ott tartottunk, hogy elkészítettük a potit, ami a bolgaraknak az írtásához kell. Úgyhogy akkor megadjuk is neki, szegényeknek. És ezzel kaptunk egy ilyet. Na és akkor ezt rakjuk össze. Ó! Oh, pont jó! Generalicity. Na, nyílik itt ki valami. Oh. Ez a projektorba az olaj. Nagyon szuper, köszönjük szépen! Feltöltöttük a projektort. Na és akkor ez azt jelenti, hogy bemehetünk a tükörbe most már. Vedítsünk rá. Na és akkor be a Mirror World-be. Ha jól sejtem, akkor ezzel készen vagyunk itt az első világgal. Megyünk akkor a második világba. Hát igen, jó. Ah, és ott van egy... Ú, itt jó sok minden van. Na, és akkor egy keresgélős játékba vágjunk bele. 16 dolgot kell keresnünk. Na, nézzük szépen sorjában. Van egy ceruza, van egy ötös számunk. Akkor van ezen kívül egy vasmacska. Bélyegző is van itt. Most így próbálom forgatni a dolgokat. Itt van egy kulcs, amivel kinyitom ezt itt. Egy lakat? Á, egy kinyitott lakat. Igen, volt egy ilyenünk. Akkor... Pa-pa-pa-pa-pam. Egy Joker. Itt van a Joker, viszont hiányzik rajta valami. Ott az ötös szám, megtaláltalak. Elég jól el volt rejtve, de pont oda pillantottam. Akkor van valahol egy csillag, van valahol egy binokulár, az a... ez. Távcső. Nél, az a szögek szerintem. Ott a Joker. És akkor megvan a Joker. Akkor ezen kívül van még egy harmonika. Elvileg valahol. Ott a csillag, én már látom. Ott a... Igen. Van egy patkónk, most nézem egyébként a feliratban, de az már ott volt itt a szemünk előtt, nem is kevésszer. Meg is van. Van egy pókicánk is valamerre. Ott a pókica. Szöget is kell keresnünk, meg is van. Csak valahogy ki kell szednem azt a szöget. Á, itt a wrench, amivel ki tudom szedni a szöget. Meg is van. Akkor... Ott a ceruza, most nézem. Az is megvan. Akkor van valami handlő, ez lesz az szerintem, nem. Jan. Várjál, és csak. Ez a skill, igen, a mérleg. Jan.
Igen, itt kezdenek jönni elő az olyan szavak, amelyeket még elő volt olyan fonál, amelyeket így nem teljesen tudok. Azt hittem, hogy ezzel a knottal kell valamit csinálnunk. Egyébként. Valahol van egy harmonika. A késsel. Jaj, a knott az a csomó. De ötletes. Na, ez mi volt? Szerintem ez a hendlő. Igen. Van valahol egy bélyeg. De nem az a bélyeg. Már csak egy harmonikát, ami akár szájharmonika is lehet. Na, akkor most egy kicsit lelassít engem a játék, mert ide-oda klikkelgetek. Itt van. Ó, igen, szájharmonika. És akkor már csak a stamp. Mint bélyegző, az is lehet egyébként. Lehet, hogy azt mondom, hogy inkább mutasd meg, hogy hol van. Jaj! Annyira ott volt a szemem előtt, és nézegettem is. De nem tudtam volna, hogy ez az. Na, kaptunk egy Grand Handlőt. Ez nem ide. Viszont kaptunk egy naplót. Be kell majd gyújtanunk. Szerintem ezt kell majd bekapcsolnunk. Akkor téged tudunk még játszani veled. Hiányzik egy könyv. Akkor majd visszajövünk ide. Fel tudunk menni a hallvébe, nézzük, hogy mi van itt. Oh, jaj, jaj, és szellem. Oh, de megijesztett engem. Ott egy pókica. Nagyon-nagyon mérges pókica. Azt a mindenit. De megijesztett bennünket ez a lény. És egy tükröt is széthasított. És ezzel eltűnt ez a kis akármicsoda. Na nézzük, akkor először is... Ajaj, ezt nem akarja. A Liza játékát. Liza játékát akarja. Na nézzük, mi van még itt. Á, itt lesz majd egy ilyen embléma. Ide kell a Dark Knot. Na és akkor... Hogy kell összeraknunk? Forgatnunk kell a minden egyes gombot. És akkor így kell megtalálnunk a megfelelő nevet. Egy megvan. Azaz lesz pedig. Tudod, mi lesz? Lehet, hogy az lesz, hogy ő lesz a B-s. Nem. Aha. Oké. Aha. És akkor már csak innen kéne valami jegyet találnunk. Ez lesz az. Tehát akkor úgy kell csinálnunk, hogy először... Igen, veled
a B. És akkor már csak veled kell, azt hiszem ő. Húva életbe. Nem, akkor a őket. Nagyon, igen. Akkor... Ez a micsoda jel. És akkor a B. Megvagy. Da-da-da-dam! Kinyitottuk. Az nem volt könnyű ez a játék. És kinyitottuk a kaszinó szobát. Viszont ez a pókica nem engedi, hogy megnézzük, hogy mi van itten. Úgyhogy akkor kaszinó szoba, oda fogunk bemenni. Na nézzük, hogy mi van itt. Wow! És akkor a gambling emberkénk lesz majd itt, akivel dolgoznunk kell. Jajaj, itt van a manócska, akit ugye szintén be kell szereznünk maguknak. És csípeket kell neki hoznunk, ahhoz, hogy el tudjuk őt kapni. Nagyon jó. Na, akkor van itt valami. Kapunk egy ilyen papírt. 1830-as számmal rá van írva. Szeptember 12, 1830. Itt már nincsen több. Jó van. Akkor itt kell még dolgoznunk. Igen, csippezni kell. Jó, ide még nem tudunk jönni. Innen kéne megszereznünk a csippeket. Szóval egyelőre itt még úgy látom, hogy nem tudok mit kezdeni. Még mindig nem tudjuk ezt. Ja, segítenünk kell neki valami gyógyszer, vagy valami ilyesmi. Várjál, kaptunk egy ilyen portörlőszerűséget. Jaj, az a, lehet, hogy a pókicának fog kelleni ide. Nem ide. Vagy oda kell. Látok bizonyos dolgokat. De nem az kell. Jó, akkor menjünk rá. Jelenet, hogy ezt kell, hogy itt letisztítjuk. Az lesz a tükör. Ide a könyv fog kelleni, de hát az még... Aztán most kéne egy segítség, föl kell mennünk. Oda be kell mennünk, pedig. Ah! Mi vagy te? Lighter. Akkor fel tudjuk kapcsolni a pókica melletti lámpát. Meg kell nyomogatni a szemeket addig, amíg be nem csukódnak.
micsoda játék ez. Egész egyszerű a logika, a mellette lévőket csukja be. Illetve a szomszédosait csukja be. Az majdnem jó lett. Ez viszont már jó lesz. Da-da-da-da-da. Szép munka, kinyílt egy újabb ajtó. Na nézzük, Steady. Akkor van itt egy ilyenünk. Szerintem ezt le kell söpörni. Így is van. Kapok vele egy képet. Össze kell kapcsolnom megint a különböző dolgokat. Nagyon szeretnek játék. Na nézzük. Van itt egy 9-es szám, de a 7-es is itt van. Itt két matematikai szám, illetve bármilyen szám. Kártyalapok esetleg. Nem. Akkor van itt két rovar. Van itt egy rózsa. Van itt egy kulcs, van itt egy lakatja. Akkor van itt egy csikó. Tengeri. Talán az itt, nem. Bá, itt a másik tengeri dolog. Igen. Van itt egy kígyó. Aki lehet mérges. Így van. Van egy levél, amit én azt gondolom, hogy meg kell írni az itt lévő tollal. Nem, akkor madár a tollhoz. Van itt egy páncél. Rózsa. Nem célal? Nem. Akkor rózsa a levéllel, nem. Van itt egy kesztyű. A kártyákkal még nem végeztünk. Papírból van mind a kettő. Így van. A rózsa... ugyanilyen lila színű, mint a bor. Vagy rózsaháború? Nem? Segítség ideje lassacskán. Az ittóka. Akkor te, mint itt lévő akármi. Nem. Nem látom, hogy mi az, amit még ki lehet fogni. Gomb. Na jó, itt a segítség ideje. Ó, ne! Ez durva volt. Mi ruhadarabok, persze. Add a következőt. Rózsa. Ne! Nem tudtam, hogy ott kell a... képpel, akkor viszont tipp rá kard, és itt van a... jó.
Annyira észrevettem. Na és akkor találtunk néhány koponyát, amit észleltünk. Na és akkor van itt egy óra, amivel kapcsolatban még nem tudunk mit kezdeni. Nagyon sok dolgot kell még csinálnunk. Akkor van itt egy könyv. Akkor szerintem ez az a könyv, amivel dolgozunk. Más nem is kell, és akkor balkoniba ki tudok menni. Oj, de szép virág. Van itt egy papírusz. A kulcsok le vannak itt fagyva. Hiányzik belőle egy peták. És ezt még nem tudjuk, viszont ellenben tudjuk ezt melegíteni. De nem ez kell neki, hogy felmelegítsük. Úgyhogy akkor ez egyelőre ennyi. Menjünk vissza. Mert hogy itt is van valami, egy kulcssal kell kinyitnom. Természetes. Az órát még nem tudjuk. Jó, a könyvvel viszont tudunk dolgozni, úgyhogy le is megyünk. Oda kellett a könyv. Na és akkor nézzük, hogy mit kell csinálnunk. El kell helyeznünk a könyveket, úgyhogy a pirost ki tudjuk itt küldeni, ha jól sejtem. Nem egy könnyű használni. Elrontottuk. Hát az lesz itt a megoldás. Jaj, tudom, mi lesz itt a megoldás. Nem rövid, nem be jó. Nehezen használható, kezelhető. Ezt nem tudjuk arrébb tenni. Ezzel valamit ki kell találnunk. Pedig nem ez lesz a megoldás, hanem az lesz itt a megoldás, hogy őt vissza kell. Erre vissza kell engednem. Hogy ez hogy lesz. Nem, nincs más megoldás, mint hogy azt fogjuk csinálni. Nem ez.
Ja, várjál, megvan a megoldás. Na, erről van szó. Bocsánat, kedves nézők, hogy ezt a eléggé fura kis könyvhangot halljátok. És akkor már viszont nem kell olyan sok, mert már csak annyi kell, hogy végig el kell tolnom. Ennyi. Oké, kaptunk egy órát. Ezt még mindig nem tudjuk. Várjál, de be tudjuk, mert... Van egy jó kis teám. Koponyák, egy forró víz. Nem így tudok segíteni neki, azt hiszem. Várjál, talán a forró víz az nem. Ja, elvágtam. Oké, na akkor van itt egy óra. Azt meg is kell találnom. Másik szobában lesz. Ebben a szobában lesz az az óra. Mégis vagy. Viszont a számokat... Igen, igen. Meg kell találnunk a számokat, viszont az még nem fog menni. Akkor forró víz, azzal ki tudjuk szedni őket. Vannak a kulcsok. De viszont, hogy hova kerülnek ezek a kulcsok, ezeket már csak a következő adásban fogjuk megtudni. Úgyhogy innen folytatjuk. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok!